Én nem mondom, hogy a lugas víz rossz. A lugas víz lehet jó, bár ha az ember éppen étkezett, akkor a gyomrában ahhoz, hogy a táplálékot meg tudja emészteni, savakra van szükség. Tehát a gyomorban az emésztés savas közegben zajlik. Ez egy hasznos savasság. Ez egy nélkülözhetetlen savasság. Hogyha valaki lúgos víz ivásával szeretne lúgosítani, akkor arra szeretném figyelmeztetni, hogy ezt ne étkezést követően tegye, mert lerontja a gyomor savasságát, és ezzel rontja a saját emésztésének a minőségét, a hatékonyságát, tehát az étkezésektől elválasztva fogyasszon lúgos vizet. Ha valaki ilyet fogyaszt, lehet hasznos, viszont az arányok is nagyon érdekesek. Mondjuk egy, nem mennék itt bele most a számításokba és a hátteret nem tudom részletesen elmagyarázni, de egyetlen pohár erősen savas kólával jó néhány liternyi lúgos víznek a hatását lehet ilyen könnyen tönkretenni. Ugyanis a sav és a lúg számításnál ott figyelembe kell venni a sav erősségét és a lúg erősségét is. Tehát a szervezet nagyon sokáig és nagyon szélsőséges keretek között képes szabályozni magát, és én azt gondolom, hogy a legfontosabb támogatás a szervezet számára, hogyha segítjük ennek a rendszernek a működését, ennek a kulcsa elsősorban a megfelelő mennyiségű ásványi só elfogyasztása, és nem terheljük meg szükségtelenül a szervezet úgynevezett idézőjeles elsavasodását okozó anyagokkal. Ennek az egyik kiemelkedő példája például a cukorfogyasztás. A cukorfogyasztás egyértelműen savasító hatással bír a szervezetre. Ezt nagyon nehéz néhány pohárt a lúgos vízzel kompenzálni.